Na, üdvözlök mindenkit! Itt a Levi FHD gameplay. 8 unboxing videóz. HD. HD. Jó van. Mai napon egy Crip Crop Forest Fruit Sweet joghurt műzlit fogunk kicsomagolni. 30 grammos, 2015 első 9-ig jó. Azt mondja, meddig? Nem, nincs ráírva. Na, Nagyon finom. erről van itt szó. Crip Crop. Szar a fókusz. Álljatok. Egy kézzel nem megy, ezt le kell tenni. Most bontom. Nem, várjál, most ketten vagyunk, én menni fog. Várjál, nézzétek, várjál, hogy kell? Merre? Nézzétek. Hogy ott a fehér csoki. Várjál, már még nem mondtad el a tudnivalókat róla. Azt. De erről azt kell tudni, elég drága, legdrágább műzli, amúgy nem. Itt van tápértéke, jó szar a fókusz, de nem baj, én felolvasom. Energiatartalom 1680 kJ, 405 küttal, fehérjék 5,3 g, szénhidrátok 66,2 g, zsír 14,5 g. Egy kézzel nem megy. Várjátok, egy kézzel nem megy. Már itt van, nézzétek meg. Ennyi. Várjál, én meg van 2015 első hónap 9. Egy szakértő véleményét kérhetjük, egy törés nekem is ez Nagyon finom, adok a barátomnak is. Nagyon finom és csomros, igaz? Tegyeski azt a talpa. érződik rajta a pikáns, ahogy érlelték a borraszárat, mert néztem. Én még senki nem vett a világon. Kopik. Újrahasznosítható 7 alkalommal. És kukában kell dobni, nagyon fontos. Az volt a közös videónk, az első. Következő stickert és minden lesz benne. Puszi, várjatok, mert nem tudunk kikapcsolni.